Sziasztok, Matilda vagyok, és a mai videó ismét egy olvasó vlog lesz, mert most tényleg kicsit ráálltam erre, hogy mondjuk nagyjából havonta egy vlog per olvasó vlog azért legyen a csatornán. Azért is, mert kicsit egyszerűbb elkészíteni, mert kevésbé köt ahhoz, hogy azon a hétvégén kell fölvenni minden videót előre, amikor otthon vagyok. Másrészt élvezem csinálni őket, úgyhogy ebben a videóban Emily Harrytől fogom olvasni a könyvek szerelmeseit. Ami, hogyha valaki látta a könyvheti vlogomat, akkor tudja, hogy egy kicsit egy ilyen impulzus vásárlás volt, amit egyáltalán nem terveztem be. Csak pont a könyvhét előtt vettük föl Emmával a vízparti könyvek ajánlónkat a podcasthez, amit most már YouTube-ra is feltöltöttem, de eddig elérhető volt már Spotify-on, meg az összes többi podcastes helyen. És Emma mindig nagyon nyomja Emily Harryt, mert ő nagyon szereti Emily Harrynek a könyveit, és ahogy a könyvhéten megláttam a Centrál könyveknél kipakolva az Emily Harry szekciót, így éreztem a belsőmben a késztetést, hogy én most akarok egy Emily Harryt venni, és azt vettem meg, amit Emma legmagasabbra értékelt, ami nem más, mint a könyvek szerelmesei, és ez ráadásul pont a legfrissebb megjelenés is tőle magyarul. Úgyhogy végre eljutottam ide, ráadásul Emily Harry nekem nagyon ilyen nyári vibe-os, ugye a romantikus, könnyed olvasmányos könyvekkel. Mondjuk pont nem ez a, nem, ez nem is a strandkönyv, és nem is a Nyárom a párom címet viseli, de így is úgyis nekem valahogy ez ilyen romantikus, vagy nyári vibe-okat hoz. Őszintén szóval a könyvről így nem nagyon tudok semmit, azon kívül, hogy romantikus, és hogy jó lesz nekem, tehát hogy így ennyit tudok. Most elolvasva az fülszöveget, nagyjából még azt tettem össze, hogy az egyik szereplőnk egy könyvmoly talán? Mindegy, ő sokat olvas, a másik szereplőnk pedig szerkesztő, és valami enemies to lovers kaliberű sztorira számítok, legalábbis nincsenek jó viszonyban a kötet elején, a fülszöveg alapján. És kíváncsi leszek, hogy milyen lesz, nagyon kíváncsi leszek, remélhetőleg. Mármint szerintem tetszeni fog, meg most úgy nagyon érzem a romantikus életérzést, mármint a kis lelkemnek, hogy ilyesmiket szeretnék olvasni, és nagyon szólít most éppen ez a könyv, úgyhogy nagyon-nagyon várom, hogy olvashassam. Főleg Emma azt mondta, hogy ne hangos könyvben hallgassam ki, mert hogy annyira jó lesz Emily Harryt olvasni, hogy azonnal akarom majd olvasni, és akkor a hangos könyvet kb. Top gyorsaságra kéne felrakni. Úgyhogy ezt a könyvet így a mai nap folyamán el szeretném kezdeni, és aztán ebben a vlogban végig fogom olvasni. Kezdjünk bele az Emily Harry kalandba. És a Harstopper-ös kis könyvjelzőmmel fogom olvasni. Szóval ilyen nagyon könyvheti beszerzéses dolog lesz ez így. Kicsit kócos vagyok, de nem akarom meg szétbontani a fonatjaimat, mert nem tudom magamnak befonni, úgyhogy maradunk így. A könyvek szerelmesei. Lecsúszott már belőle egy olyan 70 oldal, úgyhogy csak így gyorsan, mert nem tudtam megmondani, hogy mi a sztoria. Szóval, rosszul mondtam az elején. Tehát, a főszereplőnk Nora, ő egy irodalmi ügynökségnél dolgozik. Tehát ő egy ilyen irodalmi ügynök. A potenciálisan majd love interestünk Charlie pedig egy szerkesztő. És igazából onnan indul a sztori, hogy ők ketten találkoznak egy üzleti megbeszélés miatt 2 évvel a könyv eseményei előtt, és az így gyors, van egy ilyen prológusként leírva. És hát rosszul indul a kapcsolatuk, elég mogorván, és 2 évvel később ott vagyunk, hogy Norát a húga elráncigálja végül is egy hónapos vakációra egy olyan kisvárosba, ahol az a könyv játszódik, ami miatt az elején volt az üzleti megbeszélés. És eddig nagyon élvezem ezt a könyvet, tehát így nagyon pipálgatja a listát, hogy mi kell nekem, hogy nagyon jó romantikus könyv legyen valami. Kisvárosi románc lesz, mert ugye kisvárosban vannak, megvan ez a formula, ugye, ez a rosszul indul a kapcsolatuk, de tegnap pont ott fejeztem be, hogy ilyen ez a flörtölős szócsatát nyomták e-mailben, ami
I like this, tehát ugye ez az Enemies to Lovers vonal is benne van, úgyhogy én eddig nagyon élem, nagyon tetszik a stílusa is a könyvnek. Egyébként ilyen nagyon jó. Nagyon jókat mosolyogtam már rajta, ugye eleve onnan indulunk, hogy Nora így mondja, hogy hát igen, mert hogy az ilyen tipikus romkomokban hogy szoktak alakulni a dolgok, ugye, hogy elmegy a főhős, akinek valami nagyon menő állása van egy kisvárosból, ott megismerkedik a helyi kisvállalkozás szabad és vonzó vezetőjével, akivel úgy rájön, hogy hát ő nem is akarja a nagyvárosi életet, és inkább megmenti ezt a csőd szélén álló kisvállalkozást, és dobja a nagyvárosban lévő karótnyelt párját, és akkor mondja, hogy hát igen, csak az a baj, hogy ő nem az, aki a kisvárosba megy, hanem ő az a karakter, akit dobnak, és innen indul a sztori. Eddig nagyon-nagyon élvezem, úgyhogy én úgy érzem, hogy ez egy nagyon-nagyon jó olvasás lesz, csak tegnap már nagyon fáradt voltam este, úgyhogy nem olvastam így tovább, de és egyébként ez nagyon gyorsan le is csúszott, tehát először kicsit megijedtem, mert amúgy egészen sűrűn van szedve a könyv, de csúszik ez, nagyon csúszik, úgyhogy ez jó lesz, ezt már most érzem, hogy jó lesz. Update a könyvek szerelmesei olvasásom van, mert van egy olyan sejtésem, hogy lehet, hogy ez a könyv ma éjszaka engem fönn fog tartani. És lecsúszik az a maradék picit több mint 200 oldal, ami van belőle, mert hihetetlenül jó ez a könyv. Kicsit mármint oké, Emma mondta, tehát hogyha Emma mondta, azért a saját nővéremnek szoktam hinni, főleg ilyenek terén, mert így nagyjából egyforma az ízlésünk, tehát hogyha simán ilyen romantikus könyvekről beszélünk. És hát azt kell mondanom, hogy igen, Emily Henry jól csinálja, amit csinál, ebben a könyvben legalábbis, de kicsit azt érzem, hogy így 200 oldal után, hogy én igenis szeretnék még olvasni Emily Henrytől, ha hasonló a többi könyve is, mert eddig nagyon-nagyon élvezem ezt. Nagyon szeretem a dinamikáját eddig a két szereplőnek, ugye Charlie-nak és Norának, mármint ez az a fajta Enemies to Lovers, amit szeretek, tehát ez nem a konkrétan ki akarjuk nyírni egymást, vagy van valami hülye félreértés közöttünk, hanem itt konkrétan volt egy kicsit rosszabb hangulatú üzleti vacsorájuk, de hogy nem így konkrétan utálták egymást a könyv elején, hanem csak ilyen rossz első benyomás, vagy nem is tudom, hogy lehetne ezt mondani. Adam. Hol tartottam? Ja igen, tehát hogy már az elejétől kezdve kicsit ez az egymásnak beszólogató stílusuk volt meg, ami folytatódott, és tehát ez tudjátok, ez az a fajta, ami beszólogatunk egymásnak, de olyan flörtölősen, és csodálatos. Úgyhogy ezzel éltem túl a 2,5 órás buszutamat haza, ami azért volt nagyon jó, mert hogy dögmeleg van kint, ráadásul pont az én oldalamon tűzött a nap, és hiába ment a légkondi a buszon, mert ezen a buszon volt légkondi, ami nem vagyok hozzászokva, mert a szegedi buszjáraton sose volt, mindig majd megdöglöttem, de ezen is az volt a probléma, hogy hiába fújattam magamra fullosan a légkondit, csorgott rólam így is a víz. Tömegközlekedés csodái. Na mindegy, de kiolvastam 100 oldalt közben a könyvből, legalább. Úristen, imádom, de tényleg! Tehát a Norának meg Charlie-nak minden interakcióját így várom, és aztán mikor bármit így mondanak egymáshoz, így baromi jó. És nem számítottam egyébként, hogy nyilván ezek a vlogjaim spoileresek szoktak lenni, hogy így a nem tudom, 130-40 oldal körül, lehet, hogy előbb
pont miután abba hagytam előző nap az olvasásomat, már meg volt az első csók, és így... Nagyon jó ez a könyv. Nagyon jó ez a könyv. És így írtam is Emmának a buszról, hogy hát lehet, hogy ma nem fogok aludni Miss Emily Henry miatt. Nagyon élem. Úgyhogy nagyon egyes semmi megbánás nincs bennem, amiatt, hogy ezt ilyen impulzus vásárlás során megvettem, mert amikor oda sasszéztem a centrálkönyvek, vagy elsasszéztem a centrálkönyvek pultja előtt, és így megláttam, hogy Emily Henry, mondom, basszus, nekem kell egy Emily Henry könyv. És ez egy nagyon jó döntés volt, mert baromi jó. Nagyon élem benne azt, hogy igazából úgy egy ilyen kisvárosi romkom kötet, hogy közben ki is figurázza a kisvárosi romkom köteteket, és én nem is annyira olvasni szoktam a kisvárosi romkom dolgokat, nagyon sok kisvárosi romkom filmet láttam, és én imádom azokat a filmeket, mert ez a kisvárosi sztori, vagy ez a romkom kaliberű sztori azért olyan szórakoztató módon mindig meg tud venni, nem azt mondom, hogy megnézném mindegyiket feltétlen újra, de vannak nagyon nagy kedvenceim ezek közül. Abszolút nyerő náram ez a sztori, és ez a két karakteres zseniális egymással. Mivel ugye végig az összes interakciójuk ez a szurkálódós, flörtölős kaliberű volt, ezért abszolút nem jött ki furán, hogy már a 100. oldalon így elkezdtem arra gondolkodni, hogy basszus, nem tudom, bejön nekem ez a faszi, mert amúgy az is ki volt mondva, hogy amúgy jól néz ki, és akkor még rájött, hogy amúgy basszus, mi flörtölünk, amúgy basszus, a testem jeleket küld, hogy másra is gondolt, mint én arra, csak hogy mondjuk utálom ezt a csávot. Úgyhogy tök jól csinálja, és nagyon jó. Az írás stílus, vagy a stílusa is tetszik egyébként, de ugye ez a fordítás, hogy szerintem jól is van amúgy fordítva, és amúgy volt itt egy nagy... Vannak dolgok, amik... Ugye nem szoktam erotikus könyveket olvasni, és volt benne egy idézet, amivel nagyon tudtam rezonálni, hogy ezt mindjárt a részt felolvasom. Szóval, apám aranyos ember, mondja halkan Charlie, szóval az autó bütyköléssel nem nyúzott tovább, viszont a útjába esett valami garázsvásár vagy adománycsomag érkezett a Good Books-ba, mindig hozott nekem egy-két puha fedelű könyvet. Szerintem mindmáig nem is sejti, hogy milyen sok erotikus tartalmat adott a kezembe. Te meg szorgalmasan elolvastad. Charlie fordít a boros poharán 180 fokot, és közben szinte átfúr a tekintete. Mint már említettem, érdekelt a dolgok működési elve. Felvonom a szemöldököm, és az emberi test működéséből mennyit sikerült felfognod? Charlie közelebb hajol. Némi csalódást okozott, hogy az első komoly barátnőmnek nem volt zsinórban 3 orgazmusa, de amúgy nem volt különösebb gond. És ez az idézet azért tetszett nagyon, mert az ilyen erotikus könyvekben, vagy hát néha napján, mikor kerül olyan könyv a kezembe, ami bent van erotikus jelenet leírva, és amikor így a csajnak 15 orgazmusa van egymás után, ez mindig ilyen, értem én, hogy ez fikció. De, bár gondolom, ezért írják meg a női szerzők a 15 orgazmust egy könyvben, mert ez az lenne az a vágyott, nem tudom. Szóval igen, ez nagyon tetszett ez az idézet. Mindig elfelejtem, hogy már elmúltam 18 éves, és beszélhetek ilyen témákról. Sőt, már tényleg elnyúltam 18 éves, már mindjárt 23 éves leszek. Már New Adultot kéne olvasnom, csak nem szeretem azokat, mert ezen is rajta van a New Adult címke, de nem értem, mert 30 pluszosak a szereplők, az már nem a New Adult, az a sima felnőtt, nem? Whatever. Abban reménykedem, hogy a mélypont nem lesz valami nagyon bugyút a dolog benne egyébként, és akkor gyakorlatilag nyert ugye van ennek a könyvnek nálam. Ha valami fura zúgós hang behallatszik, akkor az tőlünk jön, mert éppen verik szét a teraszunkat, úgyhogy azzal nem igazán tudok jelenleg mit kezdeni, viszont videózni fogok ma, mert kell, mert the show must go on. Na, következő bejelentkezésem az Emily Henry könyvhöz. Nem sok ilyen vágóképem lesz ebben a vlogban már megint, de egyszerűen annyira gyorsan haladok a könyvvel, hogy esélyem sincsen fölvenni köztes cuccokat, mert tényleg. Tegnap este még letoltam belőle 80 oldalt. Nem maradtam fönn sokáig, mert az a helyzet, hogy mostában nagyon rátszoktam arra, végre egyébként kicsit visszaszoktam arra, hogy korán fekszek, és akkor nagyjából időben föl is tudok kelni. Ami jó, mert így nem 10 órakor vánszargok ki full kómásan az ágyból, és akkor még használhatatlan vagyok, hanem most így kicsit átalakítottam a napi rendemet, vagy így sikerült visszaalakítani normálisra, ami mondjuk régebben is volt, mikor még iskolás Matilda voltam. Úgyhogy nézzük át, hogy mi történt. Természetesen az ilyen könyvekben mindig van az, hogy
főleg ugye, hogy ilyen enemies to lovers-ös a kiindulási pont. Mindig, nem mindig, de sokszor van az a plusz egy love interest, akit senki nem szurkol neki. Senkit nem érdekel az az ember, csak van, hogy egy kicsit felkavarja az állóvizet, és ebbe is van egy ilyen csávó, akinek Shepherd a neve, és nem érdekel Shepherd, tehát, hogy így kicsit úgy érzem, hogy Nora ilyen csak azért is alapon ment el vele bármit is csinálni, de hogy így senkit nem, Norát se érdekli, tehát, hogy ez a tegnap este írtam Emmának dühösen, nem tudom, 10:30-kor, hogy nem érdekel a Shepherd, hol van Charlie, tehát, hogy így senkit nem érdekel, tudom, hogy miért van ez a karakter, de nem érdekel. Ugye, mivel a Nora húgával jött ebbe az üdülőhelyre, azzal kapcsolatban is így derülget ki, hogy hát akkor nem is... Valami van otthon a húgával, otthoni probléma a húgával, de nem hajlandó elárulni. Volt megint egy kis és steamy jelenet Charlie és Nora között. A kötelező Melbimbo is megjelent. Az ilyen könyvben mindig előkerülnek a Melbimbók, nem tudom miért. Az ilyen, mármint hogy így konkrétan ráfókuszálunk rá. Ez egy ilyen kötelező eleme az ilyen romantikus könyveknek, nem tudom miért egyébként. De mindig nem történt meg a dolog, és akkor most egy kicsit így kicsit fasírtban vannak, vagy hát nem is mondanám konkrét fasírtban, na mindegy, de hogy nem tudják, mit kezdjenek egymással, és pont most volt egy ilyen jelenet, ott hagytam tegnap este abban, nem tudom, hogy volt lélek jelenlétem abba hagyni, de nagyon-nagyon álmos voltam. Ott hagytam abba, hogy a Nora húga mondott, úgy nyilatkozott a saját gyerekkorukról, mintha az olyan nagyon, nem tudom, nem lett volna túl jó, miközben Norának meg úgy él az emlékezetében a gyerekkora, hogy hát ez milyen tök jó volt, még úgyis, hogy az anyjuknak nem mindig volt, vagy nem nagyon volt pénze, és kicsit ilyen adhok jelleggel éltek, de hogy egyébként ő nagyon jó emlékeket őriz erről, és akkor az az egész este már így érzelmileg is föl van kavarodva az elmúlt hetek eseményeitől, meg hogy nem tudja, hogy mi van a húgával, meg ott van Charlie, és így teljesen kész van, és ez a kötelező elem még a romantikus könyvekben, hogy elvonult a bulin, lerogyott, nyilván pont Charlie szobáját találta meg, lerogyott az ágyra, és ugye teljesen össze van törve, nem tudja, hogy mi az Isten kezdjen magával, és így megjelenik Charlie, és egyből tudja, hogy valami baj van, és megkérdezte tőle, hogy mi történt. És itt hagytam abba, itt volt végül a fejezetnek. Tehát ez az ekvivalense annak, amikor ez ilyen fantasy sztorikban van az, hogy ki bántott, ami én nem olvastam. Elnézést, bácsi! Csávó elment az ablakom előtt, és így bebámult. Össze is néztünk. Hol tartott? Ja igen, tehát hogy ugye van ez, amikor az ilyen fantasy könyvekben is ez az enemies to lovers szál megy, és akkor egy ponton a főhősnőt valaki, nem tudom, megsérül, vagy még a múltban egyszer megsérült, és akkor jön a faszi, hogy kibántott. Azokra én nem tudom, nem olvasok olyan fantasy könyveket, amiben az van így, vagy nem olvasok olyanokat, amiben ez a kibántott rész van, de ez a mi a baj, hogy felismerte, hogy nem tudom, ebben a formátumban nekem jobban működik, mint Amazban, mert nem ez az overprotective dolog van, hanem inkább ez a látom, hogy bajod van. Tehát ez inkább az a szint, hogy felismeri a potenciális romantikus párod, hogy neked valami problémád van, és akkor megpróbálja kideríteni, mi az, és megpróbál segíteni, megoldani, szóval, hogy ez a softabb verziója, és nekem ez jobban tetszik, és ja, csak így jöjjenek már össze, jó van, mindjárt végzek, befejezem, ez ma, holnap ezt be fogom fejezni, ez tuti fix, hát tegnap is még az a 80 oldal olyan simán lecsúszott. Csak ezt a Shepherd csávot felejtsük el, mert nem érdekel abszolút. Tehát, hogy ahányszor így megjelenik, mindig ez a olvasom, megjelenik Shepherd, és így jó, haladjunk, hol van Charlie? Utolsó bejelentkezés a könyvek szerelmeseihez, mielőtt befejezem, mert már csak ilyen 50 oldalon van vissza, de két napja nem csináltam hozzá bejelentkezést, legalábbis azt hiszem. Továbbra is nagyon tetszik a könyv, volt egy-két dolog, ami ilyen
valahogy úgy érzem elkerülhetetlen az ilyen típusú könyvekben. Kicsit. Szóval eljutottunk oda arra a pontra, hogy most már végre megtört a jég a két szereplőnk, Charlie és Nora között. Mondjuk jó sokáig húzták ahhoz képest, hogy az első 100 oldalon már egymásnak estek, de mindegy. Tehát, hogy így nemrég esett meg az eset. Vagy most. Konkrétan tegnap este azt fejeztem be, gyakorlatilag. Én nem tudom, hogy... Tehát angolul sem a lehető legjobb az ilyeneket olvasni, de magyarul néha tényleg annyira durván cringe-ek a szavak, amikkel átírják ezeket a jeleneteket, mert hogy a döfködéstől nekem nem az jut eszembe, hogy milyen jól érzik magukat a szereplők egymással éppen a jelenetben, hanem az, hogy valakit hátba szúrnak. De ez lehet csak én, vagy nem tudom. Az egyre jobban döfköd kifejezéstől rosszul vagyok, de úgy tény... Döfköd. Miért? Tehát ez egy fordítási választás volt, én úgy érzem. Vagy nem tudom. A másik, ami feltűnt, hogy nagyon fura a timeline, vagy az idő síkja ennek a könyvnek, mert olyan, hogy egy hónapot vannak itt, és most vagyunk a harmadik hét végén. Tehát kezdjük a negyedik hetet. Viszont már kb. A könyv felénél úgy volt egyszer írva, hogy hetek óta itt vannak. Na most a hetek óta az nekem, az több mint két hét. Az azt jelenti, hogy már több mint két hetet, tehát akkor mondhatom többes számba, mert nem másfél hét, nem két hét, hetek óta. De hogy utána még egy csomó, a másik fele a könyvnek ideig, az meg a harmadik hét volt, és így kicsit össze voltam zavarodva, hogy hogy telik ebben a könyvben az idő pontosan. Részletkérdés. Kiderült végre Libby-vel, mi volt a probléma, ami nem is probléma, pont most, így gyakorlatilag most értem el szerintem a mélypontot a könyvben, ugye, hogy kiderült, hogy az volt ennek az egész túrának, vagy utazásnak a célja, hogy kicsit hozzászoktassák a gondolathoz Norát, hogy ők ide, Libby és a férje a gyerekekkel oda fog költözni Sunshine Falls-ba, mert a közelbe kapott a férje munkát, úgyhogy most Norának éppen összeomlik a világa. De remélem, hogy normálisan meg fogják oldani a végére a dolgot, mert ugye az lenne a lényeg, hogy Nora nem akar kisvárosba költözni, de Charlie-nak is itt kell maradnia, hogy segítsen a szüleinek. Úgyhogy meglátjuk, mi lesz a vége. Kíváncsi vagyok, még bármi lehet. Könyvek szerelmesei, befejeztem a könyvet, úgyhogy akkor nézzük, mik a gondolataim úgy egészében meg a maradékról. Igen, egyébként ugyanaz a nap van, csak az a hajat mostam. És azért feltöltöztem, és már nem vagyok kisminkelve, mindegy. Jó volt a könyv, tetszett a könyv, igazából az a maradék 50 oldal, ez így a megoldásról szólt gyakorlatilag, ami igazából szintén tetszett, mert hogy arra ment ki a játék, hogy ugye az ilyen kisvárosos, vagy a sztori, hogy az ilyen kisvárosos sztoriban mindig az, hogy ugye a nagyvárosban végül az ember beköltözik a kisvárosba, és ugye a nagyvárosi pár meg úgy hoppon marad be, mint tudom én, de hogy itt ugye a főszereplőnk Nora, meg igazából Charlie is, ők kifejezetten nagyvárosi emberek, meg persze, oké, cuki a kisváros, de hogy ők szeretik New Yorkot. És láttam egyébként a párhuzamot, hogy Emma miért szerette ezt a könyvet pluszban, mert hogy ő is nagyon szereti New Yorkot. Nora nem akart ott maradni Sunshine Falls-ban, de Charlie meg a szülei miatt viszont maradni fog, és akkor ugye ez volt így gyakorlatilag a mélypont, ami... Természetesen az ilyen könyvekben azért az szokott lenni, hogy megoldódik a végére, itt is megoldódott, úgy oldódott meg, hogy a bolt vezetését úgymond átveszi Nora húga, ha már úgyis ott lakik, és akkor így igazából az egész megoldódik, mert itt Charlie vissza tud költözni New Yorkba, és akkor ugye happy end a vége a könyvnek. Összességében nagyon-nagyon szerettem ezt a könyvet, főleg az első felét, amikor még ugye ott nagyon ment ez a sok-sok szócsata Nora meg Charlie között, utána ez egy kicsit átalakult másfajta kommunikációvá. 4,5 csillagot adtam végérvényesen a könyvnek, azt a fél csillagot azért vontam le, mert ez lehet, hogy fordítási probléma, amit mondtam ugye az idővel kapcsolatban is egy kicsit ilyen furikásan volt néha a dolog, de ez lehet, hogy csak nekem volt fura, illetve hogy azt a döfködést nem tudom megbocsátani a könyvnek. De az meg szerintem... Nem hiszem, hogy angolul sokkal jobban hangzott, de valószínűleg kicsivel jobban hangzott, mint az, hogy döfködte. Vagy hogy döfködje erőt. Hogy mond az ember ilyet, hogy döfködje jobban? Továbbra is egy késes kép van a fejemben. Illetve volt egy darab mondat, ami valahogy az ilyeneknél mindig ez a... A Left Hypothesis-nél is az volt a probléma, amikor megkérdezte a
hím egyedünk, hogy can I fuck you? És az volt az, amikor így mondtam, letettem a könyvet, hogy no. Tehát, hogy ezt ne. Köszöntem, sétálj ki a szobából, nem érdekelsz innentől. Nem tudom. Nem tudom, hogy a stílus, vagy maga a kérdés, vagy mivel van problémám, mindegy. És ebben is volt egy hasonló kaliberű mondat, ami oké, rosszul hangzik magyarul, de ez valószínűleg angolban is hasonlóan az értelme ugyanaz volt. Vannak megjegyzések, amiket nem írnék bele egy könyvbe, és ez is olyasmi volt. Mégpedig az, hogy így hangzott a mondat Charlie szájából, hogy muszáj beléd hatolnom. És vannak ezek, az ilyen kaliberű dolgok, meg mondatok az ilyen könyvekben, engem annyira kidobnak a sztoriból, hogy így benne, hogy ez az izé, nem tudom, cuki, úristen, ez az, mindjárt összejövök, és így van egy ilyen mondat, és így... Nem, innentől kezdve nem. Szóval ez nagyon, engem nagyon ki tudnak az ilyenek dobni könyvekből. Úgyhogy emiatt mondtam rá azt a fél csillagot, hogy mondom. Ne, légy szíve. Végérvényesen nagyon tetszett egyébként a könyv, és szívesen olvasnék majd máskor is Emily Henry. Emma azt mondta, hogy melyik a strandkönyv, azt mondta, hogy abban nagyon sokat szexelnek, úgyhogy ez valószínűleg nekem annyira nem jönne át. De elvileg a Nyárom a páromban is kb. Csak egy szex jelenet van, úgyhogy lehet majd azzal próbálkozom meg, mert hogyha végig szexelik a strandkönyvet, akkor az valószínűleg, hogyha hasonló stílusban van megírva, rezgőse létsz. Mert az az egy szex jelenet, ami konkrétan végig volt írva ebben a könyvben, egyébként nem volt túltolva szerencsére, tehát nem volt borzasztó. Mondom, volt ez az egy-két kifejezés, ami fordítás miatt is lehet, bár a beléhatolós az biztos, hogy nem fordít, az nem simán fordítási gond volt, az alapból ott kellett, hogy legyen hasonló kontextusban. Szóval, hogy alapvetően nem volt, nem ütötte ki nagyon a mércémet, vagy a biztosítékomat a szex jelenet benne. Úgyhogy egyet túlélek, többet nem biztos. Úgyhogy ez volt akkor az olvasó vlogom a könyvek szerelmeseiről. Szerintem egyébként tök jó volt igazából, meg valószínűleg nagyon sok embert azok a pici dolgok, amiket engem zavarnak, nem zavarnának. Tehát, hogy alapvetően eleve nagyon jó a fogadtatásra. Bár itt így most megnéztem, csak hogy ki hogy értékelte, akiket mondjuk ismerek, és mindenki jóra, úgyhogy... Tényleg jó könyv, úgyhogy olvassatok Emily Henryt, mert jól csinálja, amit csinál, olyan 98%-ban mondjuk, legyen 95. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, hogyha tetszett, nyomtok egy like gombot, és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok, viszlát a következő alkalommal!